Kezdhetjük, Katalin. De János, tegnap nem a másik kezed volt befáslizva? De igen, de elrosszabbodott az én hüvelygyulladásom, képzeld, Vándora. Valaki jön be? Ajtót én csukom be? Bocsánat. Jó napot, Tóth János vagyok. Bárhidi Éva. Bocsánat. Albert kollégámnál járt már. Még nem. Kezdjen ott, és akkor ide már nem kell visszajönnie. Köszi a tippet. Szekeres Anna. Igen. Alberték küldték át, jól sejtem. Igen. Igen. Nos, Anna, én mint HRS, hadd kérdezzem meg, hogy miért épp minket választott? Mert tegnap a telefonban azt mondta nekem egy Tóth János nevű ember, hogy különben kitapossa a belemet. Ismerik? És mit mondott még ez a Tóth János? Ő már semmit. De egy Timi nevű lány megkérdezte a méreteimet. És? Megkérdezhetem, miért olyan fontos ez? Hát ez csak Albertnek a szexi. Csak azt akartuk tudni, hogy felérje az iratszekrény tetejét, anélkül, hogy a mellével leverni a kávéscsészét. Már miért verném le? Hát igen. Hát mondjuk ez igaz. Visszaküldték. Dolgozott már ilyen helyen? Értem. Mondja, szeretne egy fiatalos, kreatív csapat versenyképes tagja lenni? Remek. Itt az utca végén van egy gyors étterem. Maklári Sándor. Tóth úr. Igen, én nem. Maguk akarnak közmunkára fogni engem? Igen. És van fogalmuk róla, hogy ki vagyok én? Igen, Maklári Sándor. Hoztam a bírságot. Hozzá van csapva a késedelmi kamat, meg egy kis mellékes maguknak. Na jó, azt nem fogadhatjuk el. Nem, előbb kellett volna gondolkodnia. Maga hány kiló? Jaj. Miért? Mondjuk úgy 50? Ő 100, de 10 nyugodtan letagadhatna. Jó, ezzel itt nem megy semmire, úgyhogy holnap reggel 9-kor kezd. Világos? Öröm lesz a Tóth úrral együtt dolgozni.